Kinda matches. Most ebből beszélünk, vagy nem? Beszélhetünk is, meg nem is. Oh my god. Sziasztok! Hello! Weird ez az. Most mi? Tartsatok velünk az EFOT Fesztiválra. Kérlek számolj be, hogy mi fog történni. Azt a baj, nem nekünk jöttek, az milyen jó hosszvisz lett volna. Édesapámmal fogunk fellépni. Hoppá, elnézést, itt a nagykönyvtől. Ja? Nem létező íveket használ, nem létező íveket körbe autózza! A mai nap folyamán az EFOT-on, valamint holnap Kocson, az EFOT-on, szombaton pedig Alsóörösön és Kondoroson, és most ezt próbáljuk így nektek így összefoglalva levlogolni. Ezek mintha mi lennénk. A görmani. Bele kell rázni. That's what she said. Felvettük a nagyfőnököt is, szia Karesz. Mit akarsz? Nem veszünk semmit. Itt a Flóri is. Sziasztok, Flóri vagyok, ez a második monsterem az este. És meg is érkeztünk Velencei tóhoz. Mimike most veszi át éppen a jegyeinket. Yay! Nem is tudtam, hogy csütörtök van. Azt sem tudom, milyen nap van, hogy én sem. Basszus, már péntek van. Új, megyünk befele. És ezt miből számolta ki? Matematikusan? Vagy miből számolta? Ezt ne vicceljem már. Szólj hozzá valami. Ez... Nagyon nagy kátyúk voltak. Mi lehet? Nyomunk egy unboxingot? Aha. Yeah, boy! Igen. Doppergő. Az a szecsa. Az kolbászos. Amúgy az még nem is néz ki rosszul. Meg nem eszitek, mert olyan szag lesz az egész kátyú. Ez nem olyan előnyös, várjál, hogy kell mindjárt tapasztalni. Milyen volt 10 órát aludni az én 5 órám helyett? Kifejezetten szükségesnek éreztem, ugyanis tegnap, nem tudom, reggel 6-kor értünk haza, vagy valahogy így. Vehetem kaját, mert igen, nagyon én cuki ma voltál. nem főzök. Amíg te kipízted magad, én megmentettem egy hernyót, aki elment, úgyhogy túléltem. Meghalt, majd felkelt és besétált egy pécsi Mekibe. Aztán igazából most nincs is sok időnk, 10 perc múlva indulunk tovább, ugyanis ma 2 helyszínre megyünk. Cheers. Majd. 5 óra alvással elindultunk utunkra. Felveszünk Noelt, aztán apát, aztán irány Kocs. Ami a nagyon durva. Na, Világosba indultunk el. elköltjük a girly money-mat. Jó hír az, hogy az időjárás gyönyörű. Viszonylag. Rossz hír az, hogy nézd meg a kocsit. Ja, rossz hír. Így néz ki az autó. Baba tankol. Kötelező energiaital megvásárolandó. Megérkezett Nonóka. Szia Nonó! Csumi, jó minden amúgy. Micsoda? Jó minden. Jó minden? Jó meg. Kocsi Úgy mosás. vonottam, hogy lemossam neki, de... Én az enyémet el nem bíznám senki. Az a sport. Látjátok, ez autó. Nem ám ilyen német prémiumnak álcázott dolog, azt recseg ropog. Ja, volt egy szamurájom is, igen, azt felborítottam, igen, az vicces volt. Aki azon az autón megtanul vezetni, azután bármit tud, mert hogy azon se kormányszervó nem volt, se semmi, a váltó szar volt, a kuplung szar volt, fékek el voltak rajta kopva. A motor az úgy indult be, hogy konkrétan a karburátorba féktisztító folyadékot kellett befújni, hogy belobbanjon és elinduljon a motor. Woman. Bombok láti! Mi bomba? Féksütemény meg ilyenek. Ki nem fog enni semmit, majd apa beközli 2-kor, hogy akkor nem megyünk el meghízni. Megjött a Karesz is. Hello! Te meg mit keresel itt? Téged Téged kihívok. kihívok. Állandóan eszik. Megállás nélkül zabál. Morálos. Igen. Egészségetekre. Noel azt mondja, a faág, azt közben rá volt dőlve egy egész törzs az útra.
nagyon szép. Várjál, nagyon magas. Baba és az utak. Itt a híres kocsi múzeum. De menő. Paci. Nagyon király. Magából meg kell beszélni, akkor ti nem Az 100%. Tök fára mászik. Ugye volt, de ez ugye 3 lovas volt. Szeretném a megnyitóra. Vagy egyeket tudom. Milyen volt? Jó, nagyon jó. De ez minden évben Itt nagyon nagyon jó. cuki voltak az elsők. Nagyon jó volt. És olyan illatokat éreztem a színpadon állandóan. Igen. Csorro. Hol van a... Beszélnek, megvan. Az Allsprimet ki tudod venni a kabátomból? Apa, te menjél meg. A függő. Ügyes voltál, baba? Hol van? Én nem voltam ügyes. Nem. Fúj! Nem. Te nagyon szarul csináltad. Pisi szünet. Pisi szünet megvolt. Hello! Hol vannak a jegyek? De ez most zöld, a tegnapi amúgy szebb Ez volt. tegnapi az zűd. Van Gábor, ő is becsatlakozott a brigádba. Habadabada. Új. Ez tényes való. Pistának ne menjen! A nyaram első söre! Egyébként nem hoztuk az autót. Értékeljétek ki a ma estét. Amúgy jó volt. Passza volt csak. És itt ígyellek, hogy van egy XXL-es hotdogot. Az itt is van. Ezt kivágjuk. Vágjuk. Nagyon menjünk aludni, szia Nagy. Címkén nem. Lopott. Lopott. Csász, lopsz, hazudsz. Jó reggelt mindenkinek. Ma már túl vagyunk a nap unalmas részén. Ajvágás. Jaj. Szerintem egy 4-5 órát aludtunk köbö, de mindegy, jól vagyunk. Most Mimike készül, ugyanis ő megy fellépésre, ma még 2 helyszínre. Alsőörsre és Kondorosra. Ma is körbejárja az országot. Én pedig addig itthon elkezdek pakolni, meg összekészítem az autót, meg minden cuccot. Indulunk Horvátországba hajnalban, amikor Mimike visszaér a fellépésre, úgyhogy aludni nem fog majd a kocsiban. Azt nézitek, Úgy, hogy ez egy hétnyi női ruha, szóval ez így tök korrekt. De úgyhogy még benne van a Ami meglepő, mert amúgy fönn így 3 szekrény tele van az ő cuccaival, az enyémmel meg fél. Ez nem hazugság, majd megmutatjuk egy másik vlogban. Ez lenne a mai szettünk, ha fókuszálna a kis kamera. Hova? Akkor átköszöntettem, hogy nem tudom jelenleg melyik univerzumban vagyok. Megyünk a Lidlbe! Utolsó közös állomás, meg megtankolunk, aztán mindenki útjára indul. Ez szép. Azt kéne. Menő a pólót. Szia kicsi. Kösz. Menő. Karesz is csatlakozott, én meg itt fogok leválni. Ezt amúgy apától kaptam. Tőlem a kabátot kaptam ilyen. Igen. Nagyon divatos vagy. És mindenem BMW-s. Látjátok már. Aj, Jézus! Igazából azóta szakadtan öltözöm, úgyhogy... Na, megszólal! Te mit mainálsz ott hátul? Csak a szokásos. Megérkeztünk Alsőörsre, itt lesz az első fellépésünk ma, mi nyitjuk a helyet. Elég furcsa, hogy nincs itt a Levi egyébként, nagyjából minden nap együtt vagyunk mostanában, és eddig minden fellépésre elkísért, úgyhogy furcsa, hogy nincs itt. Hiányzol, ha ezt nézed. Szeri. Meg tudtad csinálni? És? Beépítetted magad?
I am ready. Az nagyon ready. Ebben van az energia. Enner mi? Juci vagyok, vállófélben lévő férjemnek küldeném Aucsilla fél telek című szám. Gyorsan kezdünk, most nyitjuk a helyet, úgyhogy jej! Értékeld apa a bulit. 10-es skálán erős 11. Én nagyon adtam. Most jaj, indulunk Kondorosra. Egy icipicit. Úristen, itt bemászok a bokorba. Ja, akkor kiállsz? Akkor megvárom. Most, hogy bemásztam. Megérkeztünk Kondorosra. Épp időben. Most értem haza, Levi még alszik. Most 3 óra előtt a kicsikkel van. 3-kor kell és indulunk is. 3 óra múlt 4 perccel, és Levi még nem jött ki a szobából, de én már bepakoltam a kocsiba, úgyhogy azért elég jól kilegóztam, csak mondom. Jó reggelt! Sikerült kemény 1 darab órát aludnom, úgyhogy kicsit olyan vagyok, mint a mosott szar. Amúgy nem. Oh shit! Nem, egyébként most jobban jártál, mert ez 1 óra ez sokkal rosszabb, mint hogyha az ember nem alszik. Na mindegy. Ezt a vlogot ezzel lezárjuk, a következőt pedig hamarosan kezdjük, ugyanis indulunk Horvátországba, úgyhogy köszi, hogy megnéztétek ezt a részt, kövébe találkozunk. Sziasztok!